Szép estét mindenkinek, Melitta vagyok, önök pedig a Készfogás a halállal műsorunkat látják. Mai beszélgető partnerem Barna Erika lesz, grafológus szakértő, mert önök is bizonyára jól ismerik, hiszen nem egyszer van itt nálunk jelen, sőt ebben a műsorban is már többször ültünk így együtt. És hogy hogyan kötődik a grafológia a halálhoz, hát kezdjük teljesen az elejéről. Nos, minden, amikor bennünket ér egy veszteség, tehát minden gyász, legyen az egy párkapcsolat vesztesége is, akár felér egy igazi gyászsal, tehát egy valódi halálveszteséggel. De ezt inkább mondja elő, aki ennek a szakértője. Köszönöm, hogy eljöttél. Jó estét kívánok, szeretettel köszöntöm Önöket. Valóban a gyász élménye ugyanolyan tragikusan megjelenik a kézírásban, ahogyan a lelkünkben. A kézírás ugyanúgy tud szenvedni, vagy a kézírásban a vonalaknak a kuszassága ugyanúgy jelzi a szenvedést, mint ahogy az a lélekben lezajlik. Tehát a kézírás lenyomata az énünknek, a lelkünknek. Úgynevezett longitudinális vagy állapot követő vizsgálat az, amely lehetővé teszi, hogy folyamatában kövessük az illető lelki állapotát, egyensúlyvesztését, vagy éppen kiegyensúlyozott lelkületét, és amikor egy ilyen felbojdult kézírással találkozunk, amikor kusza a forma szintjén, a vonalak szintjén, a tértagolás szintjén, akkor mindig gyanakodnunk kell, hogy a háttérben nem áll-e egy veszteségélmény. Hát vagy közeli hozzátartozó halála, vagy éppen egy szakítás, csalódás, vagy akár hát önmagával, saját magával kapcsolatos olyan nagy kudarcélmény, ami szintén akár egy gyász fájdalommal is felérhet. Tehát elvileg rányomja a bélyegét erre. Próbáljuk kezdeni onnan, hogy mikor választunk jól társat, mikor választunk jól párt magunknak. Hát, mint mindennek, ennek is az önismeret az alapja. Tehát egy úgynevezett párválasztási érettségnek kell kialakulni ahhoz, hogy föl tudjuk mérni, hogy valójában kire is van szükségünk, milyenek vagyunk, milyen a temperamentumunk, milyen az értékrendünk, mi az, ami igazán motivál bennünket, és ehhez tud kapcsolódni a másik fél, illetve nagyon sok dolognak illeszkedni kell ahhoz, hogy a párkapcsolat valóban harmonikus legyen, bár a teljes lefedettség az nem annyira szerencsés, de ilyen nincs is, nem létezik ilyen, hanem amikor szerencsés a párkapcsolat, akkor egy úgynevezett duál állapot lép föl, amikor is olyan tökéletesen illeszkednek és kiegészítik egymást, hogy ez egy egységet jelent. Na most igazából akkor jó a párkapcsolat, ha mindkét fél önmagában teljes. Tehát sohasem szerencsés az, amikor két boldogtalan ember keresi egymás által a boldogságot. Mondhatjuk azt, hogy egymásra ragasztják ezt az állapotot, vagy még depresszívebbé válik a kettőjük kapcsolata. De vajon lehet ezt tudni egy párkapcsolat elején, hogy kivel hozott össze bennünket a sors? Mennyi idő kell ahhoz, hogy ez kiderüljön? Mi van akkor, ha nincs egy jó grafológus szakértő a háttérben? Hát valóban mostanában egyre gyakrabban előfordul, hogy már a párkapcsolat kezdetén is fiatalok hozzánk fordulnak azért, hogy fölmérjék, átlássák, hogy milyen az összeillőségük. A szerelem mellett döntő az, hogy a későbbiekben hogyan tudnak együtt élni. Na most ehhez a két személyiségnek az összeillesztését kell látnunk, illetve az illeszkedését, azokat a pontokat, amelyek alkalmasak arra, hogy közösen fejlődjenek, egymást segítve,
a közös célokért tudjanak munkálkodni, illetve látni kell azokat a rejtett aknákat is, amelyekből konfliktus fejlődik ki. Most ezek elég jól takartak, úgymond a szerelem, vagy a párkapcsolat kezdeti állapotban, később az együttélés idején jönnek ezek elő, amikor már úgymond lehullnak azok az állarcok, amelyek eleinte fönt voltak, de nem is mondanám igazán ezeket állarcoknak, hanem egyéniségünkkel van együtt, nem? Ez az állapot egyéniségünkkel van együtt? Együtt van, igen, de a szerelemnek van egy olyan különös állapota, amely megadja azt a többletet mind a két részről, hogy el tudják viselni, sőt szeretni tudják egymás tökéletlenségét. És ez esetlegesen idővel, ha nem elég erős a kapcsolat, ez megszűnik, vagy valahogyan elmúlik. Tehát nem tanultuk meg igazán kezelni a boldogságot sem. És nagyon sok veszteségélmény ennek köszönhető, hogy nem tudják megőrizni azt a kezdeti állapotot, amely úgymond spontánul tökéletesen működik. Igen, ám csak gondoljunk bele, mennyire szükségünk van arra is, hogy egy tökéletesen működő párkapcsolathoz kell egy olyan társ, akivel azonos értelmi szinten vagyunk, akivel vannak közös témáink. Tehát régen azt mondták, hogy egy férfit a gyomrán keresztül és szexel lehet megfogni, de valójában ez kevés, nem? Hát különösen, ha vegetáriánus, akkor nehezen megy. Igen, attól függ. Embertípustól és a párkapcsolat minőségétől függ, hogy mi tudja jól összekapcsolni őket. Ha mindketten szeretnek nagyokat enni, nagyokat kirándulni, szeretnek bizonyos testi élvezetekben elmerülni, akkor rendben van. És hogyha ez adja igazán az örömforrást, akkor előfordulhat ez a helyzet is. Ugyanakkor, hogyha szellemi kapcsolatra vágyik, bármelyik fél társra vágyik, amelyben szellemi, lelki szinten ugyanúgy jelen kell lenni a harmóniának, ahogy testi szinten, akkor ez a módszer nem működik igazán. Tehát társa csak akkor tud lenni egyik fél a másiknak, hogyha mind a három szinten jelen van a harmónia, a meglévő különbözőségekkel együtt. Nagyon sok esetben meg is kell dolgozni azért, hogy ez a harmónia kialakuljon. Tehát az alap megvan, közös érdeklődés, azonos intellektuális szint, a lelki rezgések, szintén úgymond szerencsések, tehát képesek egymásra hangolódni, a motivációjuk azonos. Ugyanakkor a családból hozott lelki traumák, sérülések bekúszhatnak ebbe a harmóniába. Tehát előfordulhat az, hogy alkoholista az apa, vagy agresszív az apa, és nagyon magas személyiségérettséggel rendelkezik a leány. Tehát eljutott egy igen magas személyiségállapotig, fejlettségig, érettségig, és mégis bevonz egy olyan férfit, akiben rejtetten, nem feltétlenül jelenik ez meg még a párkapcsolat kezdetére, de rejtetten vagy az alkoholizmus, vagy az agresszió jelen van. És amikor ez fölfedezik, akkor rendkívülien fontos, hogy ne egymást hibáztassák, vagy ne bűnbakot keressenek, hanem forduljanak olyan külső segítséghez, akár diagnózishoz, a grafológiához, akár pedig ennek nyomán olyan párkapcsolati tréningekhez, amelyek nyomán elsimulnak, ezek kiegyenlítődnek, és ezzel egy magasabb tudatossági szintre lépnek, és akkor a kapcsolat még magasabb harmóniába kerül. Ha tökéletes mondjuk minden egy kapcsolatban, nem túl unalmas az? Ezt nyilvánvaló sokan fölteszik ezt a kérdést neked.
Mert kell, hogy legyen egy bizonyos kis tűz, de kell, hogy legyen egy kis ellentét is. Tehát ahogy a fehér a feketével, a hideg a meleggel van összefüggésben, én azt hiszem, hogy ugyanúgy a kapcsolatokon belül is, tehát egy kis pozitív-negatív hatásnak, azaz az egyensúlynak meg kell lennie, nem? Az a helyzet, hogy azért még nem jött senki hozzám, hogy fú, de tökéletes a kapcsolatunk, és mit tegyek vele, inkább mindenki erre a fajta tökéletességre vágyna. Na most ideális esetben valóban megvannak ezek a különbözőségek, legfőjebb itt, amire utalsz, inkább számomra úgy jelenik meg, hogy unalmassá válik a kapcsolat, de az nem a tökéletessége, hanem éppen a tökéletlensége, hogy nem tud működni, nincs dinamikája, és unalomba fullad, mert mindkét ember személyiség érettsége alacsonyabb. Tehát nincs belső motiváció, nincs meg az a szellemi tágasság, nincs meg az a lelki nyitottság egymás iránt, az emberek iránt. Ha ez megvan, akkor nem tud egy kapcsolat így leülni. Ezek inkább megrekedt kapcsolatok. Mikor beszélhetünk akkor egy ideális párkapcsolatról, hiszen a régi világban arról szólt a fáma, hogy a nő ült otthon, tartotta a tűzmelegét, az otthon melegét, ellátta a női dolgokat, míg a férfi valahol a hátteret, az egzisztenciális dolgokat biztosította. Ma már egyre kevésbé elegendő mondjuk az a fizetés egy családon belül, hogy mondjuk valaki azt a luxust megengedje magának, hogy otthon üljön és várja a kedves párját haza. Hát és mégis akkor működik jól a párkapcsolat, ha a női szerepét tudja jól megélni, a férfi pedig a férfi szerepét. Valójában azért van ekkora kavarodás a párkapcsolatokban is, mert ezek a szerepek elcsúsznak, illetve a nő nagyon sok esetben férfi szerepet játszik, él meg öntudatlanul is, a férfi pedig nem tud igazán férfi szerepet betölteni, vagy férfiként kiteljesedni. Itt valahol nem hibás az az álláspont is, bocsáss meg, hogy félbeszakítottalak, hogy mindenhol, kezdve az újságoktól a médiáig, minden azt sugallja a nőknek is, hogy tedd magad szabaddá, élj szabadon, tedd, ami jól esik, tehát ez egy kicsit nem ellentmondó? Hát eléggé ellentmondó. A női létben a befogadás, az odaadottság, a gondoskodás, az érzelmek árnyalt megélése a legfontosabb. Na most a nő a befogadó, a férfi a kiáradó. Ilyen értelemben teljes mértékben tudnak kapcsolódni egymáshoz. Sajnos a gyakori látvány az, hogy a nő maga is inkább kiáradó. Pontosan ebből fakadóan, hogy esetleg a férfi maga nem tud olyan kiáradó lenni, tehát a férfiak saját nemi azonosságukkal is sok esetben gyötrődnek, esetleg egy gyengébb apai minta, vagy éppen esetleg egy olyan társadalmi anomália miatt, hogy nem tudja ő maga képességeit megélni, nem tud kiteljesedni, és esetleg sokkal határozatlanabb, sokkal bizonytalanabb önbecsülését elveszíti például egy hosszas, tartós munkanélküliség esetén, vagy éppen nem a helyén van, hanem alacsonyabb feladatokat végez, mint ami a képességéből fakad. Tehát a társadalmi megbecsültség nagyon fontos része a férfiúi önérzetnek. Vagy például nagy probléma az, hogy egy erőteljes pénzcentrikus vagy teljesítménycentrikus világ alakult ki, amelyben ugyanezek a férfi erők nagyon meghatározóak és szerencsések, de mellette a férfi érzelmi oldala nem tud kiteljesedni, nincs ideje önmaga érzelmét ápolni. A férfi érzelmi intelligenciája döntő a párkapcsolatban, és nagyon sok esetben ez nem tud megfelelő mértékben kifejlődni, és ilyen értelemben nem tudja a női
érzelmeket sem befogadni vagy értékelni. Tehát egy túlzott racionalitással közelít a világhoz, a problémákhoz, dolgokhoz, és el is utasítja, vagy úgymond másodrendűnek tartja a nő érzelmeit. Ezen a ponton megcsusszan, vagy megbillen a párkapcsolat. Mi van azokkal a gyerekekkel, akik mondjuk szinte nem is tudnak róla, de olyan problémákkal szembesülnek, hogy mondjuk megszöknek otthonról, vagy kialakulnak családi konfliktusok úgy, hogy azok hátterében a szülők rossz párkapcsolata jellemző? Volt több ilyen esetem is, hogy például a gyermek eltűnt, és nem tudták, hogy most él, hal-e, és hát hozzám fordultak, hogy nézzem meg, hogy látok-e szuicid hajlamokat, nem lett-e öngyilkos, tehát mi történhetett, semmi jelt nem hagyott, csak egyszer eltűnt. És ez létezik, hogy egy szülő nem ismeri fel annyira a körülöttük, tehát a párkapcsolatukban zajló problémát, ami kihat a gyerekre ennyire? Akár igen. Sőt, nagyon sokszor csak a gyereket hibáztatják, holott a gyermek magatartása tükrözi a szülői problémákat, a problémás családi hátteret. Tehát ebben az esetben, minden ilyen esetben, amikor a gyermekkel probléma van, a család minden tagjától szoktam írásmintát kérni, és megpróbálom a családi dinamikát feltérképezni. Ebben nagyon sokszor föltárul, hogy olyan ellentét van a két szülők között, amely nem tudatosul. Tehát vannak konfliktusok, veszekedések, de azt úgy normálisnak tartják, vagy legalábbis hát nem tulajdonítanak olyan túl nagy szerepet, úgymond eljátsszák esetleg az álompár szerepét, vagy a boldog pár szerepét, miközben nincsenek feloldott konfliktusok. Tehát vannak konfliktusok, de úgy szőnyeg alá söprik, és nem mennek el a gyökerekig, a problémák feltárásáig. Na most ilyen esetben a gyermek nem kap megfelelő érzelmi hátteret, biztonságot, és a gyermek lázadása jelezheti, hogy rendezni kell. Tehát a gyermek azt mondja, ezzel az az üzenet, hogy rendezzétek már, hogy most elváltok, vagy ma együtt maradtok. Volt olyan tanítványom, aki főiskolai dolgozatát azzal kezdte, hogy a szüleim szerencsésen elváltak. Azóta boldog családban élek, mert két boldog szülőt látok, és nem pedig két egymással örökké harcoló embert. Grafoterápia létezik-e? Hát erre nem, párkapcsolatra nem. A grafoterápia végül is ez a írászavaroknak a korrekciója, és ezen belül bizonyos személyiségfejlesztésre is alkalmas, de a grafoterápia párkapcsolatokban legfőjebb olyan módon valósulhat meg, hogy pozitív gondolatokat ír, vagy tehát ez nagyon speciális eset, nem is fedi teljesen a grafoterápia fogalmát. Tehát mindenképpen fontos az, hogy pozitívan hangolódjunk egymásra, ami hát legteljesebb mértékben az elfogadó szeretet által tud megvalósulni. Szerelem, szeretet nélkül nincs alapja a házasságnak, nincs alapja a párkapcsolatnak, de ugyanúgy egy bizonyos szellemi azonosság nélkül sem. Viktor Frank javasolja ezt, hogy két ember házassága akkor javasolt, ha szellemi műhelyt akarnak létrehozni, és nem pusztán fajfenntartásért, így van, zajlik a párkapcsolat. Hoztál ma pár írást is magaddal. Mit kell ezekről tudni? Nyilvánvaló, miután párkapcsolatról van szó, vagy párkapcsolatokról, akkor ezekkel van ez összefüggésben. Igen, a képernyőn mindjárt látni fogják az első párkapcsolatot, amelyben a férfi rendkívül zaklatott
személyiséget mutat, tehát örökös elégedetlenség, nagyon nagyfokú agresszió. A képernyő jobb oldalán látszik a férfi írás, bal oldalán a női írás. A férfi írásában jelen vannak tehát a támadásnak a jelei, amely egy nagyon nagyfokú alkalmazkodási problémát mutat, úgymond bizonyos szadista hajlamokkal, tehát a komplexusai, tehát a kisebbségi komplexusai miatt, vagy az önbizalmi, önbizalom problémái miatt a másik felet igyekszik lenyomni. A bal oldalon a nő írása kisméretű, nagyon fegyelmezett, rendkívül erős szorongást mutat. Tehát úgymond ez egy ilyen szadista, mozohista pár, amely a párkapcsolati típusban a kiegészítő párkapcsolati típushoz tartozik, amely meglehetősen torzultan jelenti a kiegészülést, tehát úgymond egymás negativitásait tudják erősíteni, és ettől egy örökös szenvedésben, boldogtalanságban élnek, de mivel a személyiségük úgymond érzelmi szinten beteg, ezért erőteljesen kapcsolódnak egymáshoz, tehát függőségben élnek. Tehát elvileg gondolom őket nehéz is szétválasztani, vagy hogyha az ember javasolja azt, hogy nekik külön kéne lenni, akkor nem biztos, hogy ezt ők is felismerik. Vagy útjuk ugyanúgy egy hasonló szituációhoz vezet, nem? Hát nem a függőség miatt nem tudnak elválni egymástól, és valóban, hogyha elválnak, de nem rendezik, akkor egy hasonlóban folytatják majd. Tehát minden feldolgozatlan párkapcsolati probléma egészen odáig visszatér az életünkbe, amíg azt teljes mértékben föl nem oldottuk, illetve meg nem haladtuk. Amíg vagy nem elengedtük. Igen. Hamarosan látunk egy következő írásmintát, jobban mondva párosban írásmintát, és itt van. Hát itt a baloldali szintén a női, jobb oldali pedig a férfi írás. Mind a kettő a maga módján rendkívül ilyen nehéz személyiséget, sőt súlyos személyiség problémákat mutat. A jobb oldali írás szintén erőszakos tendenciákat, agresszív tendenciákat, elégedetlenséget, sőt a pszichoszomatikus betegséggel gyötrődő személyiséget mutat. Látható, hogy az érzelmeit nem tudja megfelelően megélni, tehát hajlamos a projekcióra, kivetítésre, és ezt a másik fél hibáztatásában, bűnbak keresésében fogja megélni. Mellette pedig egy rendkívül ilyen zárkózott személyiséget látunk, amely képtelen kötődésre. Tehát két ember magánya, a nő kapcsolódni szeretne, mondhatni, hogy erőszakosan, rámenősen, a kapcsolati igényével szinte folytogatja a másikat, a másik pedig az elzárkózást választja, a menekülést, a magányt, amelyben egyszerűen képtelen a másikhoz alkalmazkodni. Nem létezik az, hogy ilyen esetekben mondjuk egy önkontrollal azért ezeket a hiányosságainkat rendbe tudjuk tenni? Tehát nyilvánvaló, hogy szükséges a felismerés. A felismeréssel együtt egy kicsit átalakulunk, tehát az életvonalán vagy az életútunkon haladunk úgy előre, hogy ezt egy kicsit csiszoljuk, tesszük a teendőnket, tehát a feladatunkat. Hát a tudatosítás, vagy a bátorság, hogy szembe merek nézni azzal, hogy én magam hogyan járulok hozzá a párkapcsolati problémához, illetve a másik fél is ugyanezt megteszi. Ebben az esetben kezelhető, illetve meg lehet tervezni, hogy hogyan, milyen módon
lehet ezt fejleszteni. Létezik az, hogy mondjuk többszöri próbálkozással jutunk el ahhoz a szinthez, ahol nekünk feladatunk van, vagy egyáltalán több életen keresztül nem tudjuk ezt megoldani, aztán újra meg újra leszületünk. Itt most nem akarok a reinkarnációba belemenni, de biztos, hogy van benne valami. Hát nagyon sok párkapcsolati nehézség nem érthető karma nélkül. Tehát nem érthető, hogy ugyan miért ez a hatalmas küzdelem és a hatalmas ragaszkodás egymáshoz. Tehát hiába gyötrődnek mind a ketten, már mindenki azt mondja, már a gyerekek is azt mondják, hogy inkább külön, mert két nagyszerű ember, de együtt félelmetes, amilyen konfliktusokat generálnak, és érthetetlen lenne, hogyha nem tennénk hozzá, hogy valamiféle adósság, valamiféle törlesztésnek tűnik a párkapcsolat. Nagyon sok ilyen párkapcsolatterápiás esetben részt vettem, ahol különböző emberekkel beszélgetve rá kellett arra jönnöm, hogy bármennyire, tehát születésünk pillanatában hozunk valamit magunkkal. Ezt lehet finomítani, ezt lehet csiszolni, aztán az idő dönti el, de lehet éppen valaki 80 éves korára döbben rá, hogy hogyan kellett volna élni, és ahogy idősödünk, ahogy egyre bölcsebbé válunk, akkor szoktuk azt mondani, hogy mennyire másképpen élném már az életem, mennyire másképpen csinálnám már a többi dolgokat, ha még egyszer fiatal lehetnék. Mi erről a véleményed? Igen, van ilyen, hogy nagyon eltérően fejlődik a két ember, és akik kezdetben úgymond egészen jól, harmonikusan éltek, azok egyre több problémával találják szembe magukat, és kiderül, hogy az egyik személy, egyik fél nagyon erőteljes fejlődés kezdett, mert hogy sok önismereti tréningen vett részt, vagy egyszerűen a foglalkozása, vagy a önvizsgálata, reflexiói kapcsán ráébredt tulajdonságokra, vagy olyan élettevékenységei, életélményei voltak, amelyek során fejlődni tudott. És mi van akkor, ha kinövi a tanítóját, vagy pontosan, a társát? Pontosan ez történik, hogy meghaladja, és akkor fölbomlik a kapcsolat, vagy akkor olyan mélységes repedések keletkeznek a párkapcsolatban, amely alig korrigálható. Létezik az, hogy a dominánsabb egyéniség visszacsúszik egy alap feladathoz? Tehát aki addig volt a vezető a párkapcsolatban, aki addig ugyanúgy, tehát szellemi minden területen ő pozitívabban, felsőbbrendűbben állt a dolgokhoz, hogy cserélődik, hogy aki tanult mellette, az túlnövi vagy kinövi őt, és a másik fél az lenyomva érzi magát, és itt egy beteges személyiséggé válik. Ezt jól összehoztam, igen. Igen, tehát olyan lehet, hogy egy határozatlanabb, bizonytalanabb, mondjuk inkább nőkre jellemzőbb ez, egy úgymond határozott, férfias párt választ magának, és nagyon tetszik eleinte, hogy a férfi megmondja azt, hogy mit tegyen, hogyan tegye, tehát úgymond irányt ad a férfi ennek, a nő odaadással társul ehhez, és ez rendben is lenne abban az esetben, hogyha ez egy kiegészülés. De abban az esetben, hogyha a férfi elnyomó, birtokló, és nem segíti a nő fejlődését, abban az esetben jöhet létre ez a helyzet, hogy esetleg a nő ráébred arra, hogy ő úgymond gyermeteg állapotban tartott, és ráébred arra, hogy ő is tud dönteni, ő is tud döntéseket hozni. Na most ilyen esetben, ha két fél egyenrangúvá tud válni, a párkapcsolat kiteljesül. Hogyha pedig a domináns fél nem tűri a másik fejlődését, és nem tud kölcsönös kapcsolatba lépni, akkor haladhatja meg a másik fél a tudatos önfejlesztése révén eljut egy magasabb érettségi szintre. Nagyon gyakori probléma az, hogy és sajnos
sajnos ezt látom az esetek többségében, hogy a férfiben sok agresszió van, ami levezetetlen energia.